Gyerekkoromban azt hittem, hogy a család a szeretet ez a védelem szinonimája. De a szorsz kegyetlen leckét tanított nekem. Nem mindig állnak mellettünk azok, akikhez szerint tartozunk. Amikor a nagyapám elhunyt, rám hagyta a belvárosi, lakását, egi a promenedeket, ameli a biztos jövomet jelentette. Az örömöm azonban brutálisan kicsúszott a kezém közül. A száját anyám, akit a pénz ez a luxus iránti megszállottság hajtott. Minden beleegyezésem nélkül eladta. A lakást, mindezt azért, hogy fedeze a nyaralását a Mostohámmal, míg én hajléktalan maradtam. Az árulás fájdalma haragával tozott. Ez ekkor hoztam meg a visszafordíthatatlan döntést, ha azt hitték, hogy büntetlenül elvehetik tőlem. Amit jog szerint örököltem, akkor meg fogják tanulni, hogy mindentetnek következménye van, eljött a bosszú ideje. Amikor a nagyapám elhunyt, rám hagyta a belvárosi lakását. Egi kizheli volt, de tele emlékekkel, ez egi biztos jövőt jelentett számomra. Az örömöm azonban nem tartott sokáig, az anyám. Klára mindig is megszállottja volt a pénznek. Ez a luxusnak, amelyet a Mostohám. Renato elvárt tőle. Egi nap, amikor hazaértem a munkából, egi szokolo hírvárt. Az apartmant eladtak. Az anyám saját kezüleg adta el, anélkül, hogy megkérdezett volna, mondván, hogy a pénzre neki ez Renatónak van szüksége egi luxus nyaralásra a Maldív-szigeteken. Most meg nincs szükséged rá, drágám, mondta egi rideg mosollyal. De nekünk kell egi kis pihenés, a szívem megtelt tühveles fájdalommal. Ezt nem hagyhattam annyiban. Elhatároztam, hogy megtervezem életem legnagyobb bosszúját. A haragom nem vakított el. Éppen ellenkezőleg, tisztán láttam mindent. Ha az anyám ez Renato azt hitték, hogy büntetlenül elvehetik, ami jogosan az enyém volt, akkor nagyot tévedtek. Nem hagyhattam, hogy az enyében maradjon, de tudtam, hogy okosan kell cselekednem. Egi elhamarkodott bosszúcák az én vestemet okozná. Ezért úgy döntöttem, hogy ott támadok, ahol a legjobban fáj, a kapcsolatukban. Elkezdtem figyelni Renatot. Mindig drága ruhákban járt, márkás órákat hordott, és olyan autókat vezetett, amelyek nyilvánvalóan túlmutattak az anyám anyagi lehetőségein. Keményen dolgozott, de nem keresett annyit, hogy fedezze ezt a fenyőzést. Felmerült. Bennem a kérdés, honnan származott ez a sok pénz, a válasz gyorsan megérkezett. Egi informatikához értő barátom segítségével hozzáfértünk néhány olyan adathoz, amelyet Renato igyekezett titokban tartani. A közösségi médiában folyamatosan lájkolta és kommentelte idegennök bejegyzéseit. De az igazi bizonyítékot a pénzügyi tranzakcióiban találtuk meg, rendszeres utalások különböző nagy számlákra, olyan megjegyzésekkel, mint ajándék, vági utazás, az anyámat átverték. Az a férfi, akit fölem helyezett, nem csak a pénzét használta fel a fényűző életmódjára, hanem másnoket is támogatott belőle. De ez még nem volt elég. Olyan megdönthetetlen bizonyítékra volt szükségem, amelyet senki sem tagadhatott, lepont végül sikerült megszereznünk Renato legkompromittálóbb üzeneteit. Képernyőfotók szórakoztak arról, ahogy másnoknek pontosan ugyanazokat az ígéreteket tette, mint az anyámnak. Szeretetet, hűséget, biztonságot, minden kedves só, amit az anyámnak mondott, egi másik nőnek is elhangzott. Az egyik üzenetben meg gúnyolódott is rajta, mondván, hogy amíg a pénz folyamatosan érkezik, addig fenntartja a színjátékot. A gyomrom felfordult az undortól. Az anyám elárult engem azzal, hogy eladta Alakásomat, de maga is áldozattá vált. A különbség csak az volt, hogy én nem hagytam ezt megtorlatlanul. Minden bizonyíték a kezemben volt. Már csak a megfelelő pillanatra vártam, hogy felfedjem az igazságot. A lehetőség pedig gyorsabban érkezett, mint vártam. Az anyám egi fenyőző partit szervezett az indulásuk előtt. Egi eseményét, amelynek célja az volt, hogy a barátai előtt eldicsérkedjen a boldogságával és sikerevel. Fogalmazem volt róla,
Hogy ez az este örökre belevesződik az emlékezetébe, de nem úgy, ahogyan szerette volna. A bosszúvági napról napra erősebb lett bennem, de tudtam, hogy nem cselekedhetek el hamarkodottan. Ha igazságot akartam, stratégiailag kellett fellépnem. Nem elég, ha egészszerűen leleplezem Renatot, azt akartam, hogy anyám a száját, semmivel lássa, kiben is bizott vakon. A tökéletes alkalom akkor adódott, amikor anyám elhatározta, hogy egy fenyőző partit rendez otthon, mielőtt elutazik. Minden barátja ott lesz, és mivel imádott büszkélkedni, biztos voltam benne, hogy az este tökéletesnek kell lenni számára. Nem is sejtette, hogy ez az esemény valóban felejthetetlen lesz, de nem úgy, ahogy gondolta. Napokig készültem a tervemmel. A hacker barátom segítségével kiválogattam Renato legkompromitálóbb üzeneteit, senvedélyes vallomásokat másnoknak, gyanús pénzügyi tranzakciókat, szót ígéreteket, hogy elhagyja anyámat. Amint kifogja pénzból, de kellett valami megütősebb valami, ami után nem maradt tér a magyarázkodásra. Ekkor találtunk egy videót. Renato egy drága étteremben vacsorázott egy másik novel azon a napon, amikor anyám azt hitte, hogy üzleti úton van. A felvételen a kezét fogta, miközben így beszélt. Olyan könnyű elhitetni vele bármit. Csak egy kis idő, és megszabadulok tőle. Ez volt a végszó bizonyíték. Aznap este a ház megtelt nevetéssel, pohár cilingeléssel és zenével. Anyám büszkén járkált a vendégek között, elegedeten elvezve a figyelmet. Nem tudta, hogy perceken belül az élete darabokra hullik. A megfelelő pillanatra vártam, amikor mindenki összegyűlt a nappaliban a különleges kocsintászra. Nyugodtan előléptem, és csatlakoztattam a telefonomat a nagy képernyős tévéhez. A zene elhalkult, a fenyek tompultak, és mielőtt bárki felesmelt volna, a képernyő eletrekelt. Először az üzenetek jelentek meg. Te vagy az egyetlen, aki számít nekem. Nem bírom tovább ezt a színjátékot Klárával, amint elfogé. A pénz, eltűnök. A nappaliban szíricent lett. Néhány vendég zavartan pillantott körbe. Anyám homlokát ránkolta, mintha nem értené, mit lát. De még nem értem a végére, aztán elindítottam a videót. Az étterem felhomályában Renato epeszerelmesen szutogott a másik nőnek. A hangtisztán hallatszott. Elhiszi minden szavam, nevetséges. Csak egy kis idő, és végleg megszabadulok. Tőle anyám keze a sája elett szúsott. A tekintete a képernyőre segeződött, mintha az ágya nem akarná felfogni a látottakat. Renato pedig pánikba esett. Ez hazugság. Ez egy manipulált videó. Üvöltötte, miközben a telefon. Után kapott, de már túl késő volt. Akár megtörtént. Anyám arca elszapad. Kézei ökölbe szorultak. Az arc kifejezése a hitetlenségből hirtelen dühté változott. A kéze remegett, ahogy felkapott egy pezgos poharat. Majd telzsészeróból Renato felé hajította. Az üveg a padlón silánkokra tört. A kárcák a férfi iránt érzett bizalma. Hogy teheted ezt velem? Kiáltotta remegő hangon, de nem a fájdalomtól, hanem a gyűlölettől. Renato próbált magyarázkodni, mentegetózni, de senki sem hitt neki többé. A vendégek szutogtak, páran videóra vették a jelenetet, és anyám, megszegyenülten, kimondta a végszó savakat. Azonnal takarodj a házamból, a soba elnemult. Renato egy pillanatig meghabozott, de látta, hogy vestett. Utoljára anyám szemébe nézett, aztán szótlanul kifordult az ajtón. Anyám ott állt, mozdulatlanul, miközben a felismerés szuljára telepedett. A bosszúm elszórése sikerült, de meg nem volt vég. Most eljött az idő, hogy visszaszerezem, ami az enyém volt. Anyám összetört. Renato árulása ez a nyilvános megszegyenülés porig alázta. Először láttam rajta valami mást és a megszokott gogon kívül. Megbánást. Felelmet a következő napokban folyamatosan próbált megkeresni. Üzeneteket. Küldött, hívogatott, de nem válaszoltam. Nem akartam üres savakat. Igazságot akartam. Végül egy nap a munkahelyem előtt várt rám. Könnyeztatta arccal. Csak akkor voltam hajlandó meghallgatni. Hibáztam,
suttogta elcukló hangon. Vak voltam hagitam hogielk szabítson a fenyőzéses Renato. Csak boldog akartam lenni. Karbatet kézzel néztem rá, hidegen. Ezért tönkreteted a jövőmet? Elveted azt, ami az enyém volt. Leszütötte a szemét. Nem tudott mit mondani. Először életében nem volt kés válasza. Szükségem van a boxánatodra. Mondta alig hallhatóan. A szavai azonban nem hatottak meg. A boxánat nem hozna vissza a lakásomat. Nem törölné el azt a megaláztatást, amit átéltem. Ha jóvá akarta tenni, tettekkel kellett bizonyítania. Ha azt akarod, hogy megboxásszák, akkor add vissza a lakásárát, mondtam határozottan. Meglepetten nézett rám, mintha azt hitte volna, hogy egi olkszó boxánat keresel mindent. Elintézett, de én nem engedtem. Nincs már meg a pénz. Vallotta be remegő hangon. Ökölbe sorítottam a kezem. Sejtettem, hogy ezt fogja mondani. O.S. Renato biztosan már az utolsó fillért is elköltöttek luxusreis önzóvagjaikra. De tudtam, hogy anyám mindig felretett valamennyit. Voltak befektetései, ékszerei, vagyontárgyai. Csak a megfelelő módon kellett nyomást gyakorolnom rá. Akkor add el az ékszereidet. Vagj a luxusautódat. Csinálj, amit akarsz. Vágtam a semébe ridegen. De most te fogsz fizetni azért, amit tettél. Habozott, de melyen belül tudta, hogy nincs más választása. Nem ezek után, kevesebb. Mint egy héttel később sikerült összeszedni a pénzt. Talán jobban fájt neki megválni a drága tárgyaitól, mint Renato elvesztése. De engem nem érdekelt. A lényeg az volt, hogy visszakapjam, ami jogosan az enyém volt. Miután megkaptam a pénzt, vettem egy új lakást. Egy helyet, ami az enyém volt, ahol senki sem tudott többé kiszemizni. Távol tőle, távol a hazugságoktól, távol attól, a mérgező élettől, amit egykor ismertem. A költözés napján anyám megjelent a kapuban. Egy borítékot sorongatott a kezében, árkán szendes somorúsággal. Ez az utolsó, ami megmaradt a pénzból, mondta, ez felém nyújtotta. Tudom, hogy sosem tudom jóvá tenni, amit tettem, de remélem, egyszer valóban megboxhatás nekem. Elvettem a borítékot, de nem szóltam semmit. Nem tudtam, hogy valaha teljesen meg tudok-e neki boxhatani, de egy valamit biztosan megtanultam. Soha többé nem fogok senkire támaszkodni, ez ami meg ennél is fontosabb. Rájöttem, hogy egy anya szeretete is lehet árucsik, ha a kapsziság elvakítja. Miután minden megtörtént, úgy tűnt, végre elszendesült a vihar. Az anyám, összetörve, próbált bocsánatot kérni. Láttam a szemében a kétségbeszédet, mintha tudta volna, hogy már nem irányítja az életet, talán meg az egész elméjét is elveszítette. Többször is keresett, üres szavakkal, próbálva újraépíteni valamit, ami már visszafordíthatatlanul összetört. De már nem volt helye bocsánatkereseknek. A fájdalom, hogy mindaz, amiben bíztam, ami biztonságot, szeretetet és törődést jelentett volna, széteszett előttem, egy fájdalmas igazságot tanított meg, a húszéges a szeretet nem elég. Már nem bízhattam meg vakon, meg akkor sem, ha az anyám volt az, aki elvileg védett volna engem, aki meg kellett volna tanítson, az integritás értékére. A lakás eladásából származó pénz most nálam volt, de a legfontosabb nem a szumavagi az új lakás, amit vásároltam, hanem az, hogy végre szabad voltam. Nem csak pénzügyileg, hanem érzelmileg is. Szabad voltam attól a börtöntől, amit egy olyan anya hozott létre, aki inkább a luxust választotta a szeretet helyett, és egy olyan mostohápától, aki mindig csak egy hamizmusoljal rejtette el valódi arkát. Miközben ő próbálta előrehozni a dolgokat, én már messze voltam. A lakás eladásából származó pénzból vettem egy új otthont, egy olyan helyet, ami teljesen az enyém volt, mentesen a bűntudattól és a bizalmatlanságtól, ami mindig is jelen volt anyám házában. Egy olyan helyet, ahol nyugodtan lélegezhetem, anélkül, hogy aggódtam volna a hazugságok vagy a hamis ígéretek miatt, amelyek mindig körülvetek.
Ott, egyedül. Senki más sem rehányászáitól vagi manipulációitól mentesen. Elgondolkodtam mindazon, ami történt. Az anyám elveszítette Renátót, azokat a barátokat, akik a hamis támogatást adták neki, ez mindent, amivel kontrollálhatott volna. Azt hitte, irányíthat engem, formálhat a saját érdekei szerint, de én megszakítottam a láncokat. Többet értem el, mint bármi más. Visszanyertem a méltóságomat és a függetlenségemet. Rájöttem, hogy a bosszú nem csak a pénzről vági Renátónak a megfedéséről szólt. Arról szólt, hogy megtaláljam önmagamat. Újra felfedezem az eromet. Ez ami a legfontosabb, megtanuljam, hogy soha többé nem engedem. Hogy bárki is alábecsüljön. Most már nem voltam törött, nem voltam elvesztett. Teljes voltam. Ez volt az igazi győzelem. Eltelt egy kis idő. Ez az érzelmi hegém elkezdtek begyógyulni. Tudtam, hogy az anyámmal való kapcsolatom soha nem lesz már ugyanaz. De azt is tudtam, hogy már nincs szükségem rá ahhoz, hogy boldog legyek. Lassan elkezdtem felépíteni. Az életem a múltban sérzett kemikált tanulságokkal. Lassan visszanyertem a bizalmamat. Nem csak önmagamban, hanem azokban is, akik. Akár csak én, tudják, mi az igazi értéke a húszeknek és a barátságnak. A bosszú, amit egykor kerestem, nem hozott boldogságot, de valami még értékesebbet adott. Azt az erőt, hogy előre lépjek. Az erőt, hogy választhassak, hogy ne hagyjam már többé, hogy mások formáljanak engem az elvárásaik. Szerint így indultam el egy úgy úton. Egy úgy fejezetet nyitva az életemben. Egy úgy otthonnal, úgy barátságokkal, és egy erősebb szívvel. Mi lesz az anyámmal? Nem tudom, mit tartogat neki a jövő. Elveszítette a lehetőséget, hogy olyan anyja legyen, amilyennek lenni kellett volna, és most egyedül zsár, próbálva megbirkózni a saját döntéseinek következményeivel. Renátó pedig csupán egy keserű emlék marad, egy leke a hiúságról és a szállodásról. Mindkettőjük távoli figurává vált az életemben, mint a múlt szellemei, akik már nem képesek hatással lenni rám. Most, miközben a jövőmre koncentrálok, tudom, hogy a legjobb még előttem áll. Az idő megtanított arra, hogy a legnagyobb győzelem nem a bosszú, hanem az önismeret és a képesség, hogy úgy építsük magunkat, erősebben és bölcsebben, mint valaha. Mindenkinek, aki végig kísérte a történetem, szinte köszönetet mondok. Mindannyian részesei voltatok ennek az útnak, akár a támogatásotokkal, akár a bátorító savaitokkal, vagy a megértésetekkel. Nem csupán a fájdalmat vagy a bosszút akartam megosztani, hanem azt is, hogy bármi történjék is, mindig van lehetőség a kezdésre. Mindig választhatjuk a saját sorsunkat. Ha úgy érezted, hogy valamilyen módon tükröződsz az én savaimban, vagy hogy a történetem valamilyen formában megérintett téged, tudd, hogy nem vagyok egyedül ezen az úton. Mindannyian egy. Nagyobb történet részei vagyunk. És együtt tanulhatunk, növkedhetünk, és tovább léphetünk. Köszönöm, hogy velem voltatok eddig. A legjobb még előttünk van. A következő fejezetig.